Szóval sziasztok, én Senki vagyok, és a mai napon egy olyan játékot szeretnék nektek bemutatni, amit az Epic Games ingyenesen adott az egyik héten, és pont amiatt is jött létre ez a sorozat, vagy azért is szeretném ezt elindítani, mert egy csomószor van az, hogy az Epic Games főleg karácsonyi időszakban ingyen osztogat játékokat, és egyébként sokszor merül fel az, hogy igen, ez egy ismert játék, mindenképp telepíteni kell és ki kell próbálni, de a másik oldalon egy csomószor ad olyan játékokat, amikről korábban nem is hallottam, nem is tudtam róla semmi információt, és lehet, hogy véletlenül mondjuk Steamen megnézem a visszajelzéseket, és azt látom, hogy wow, hát amúgy ez egy jó játék, és lehet megérni vele foglalkozni, de lehet mégse jutok el odáig, mert hát ugye egy játék túltengésben vagyunk, rengeteget ki tudunk próbálni, illetve mindenkinek vannak kedvencei, amiket folyamatosan szeret játszani, vagy újra és újra elővenni régi címeket, miközben vannak olyan próbálkozások, amik miatt felmerülhetne okkal, hogy ha már ingyen adták, akkor egyébként nem érne meg egy pár órát belefektetni, viszont emiatt is gondoltam azt, hogy ha már én rászánom magamat, hogy kipróbálom ezeket a játékokat, vagy rájuk nézek, emiatt is lesz majd egy végigjátszás videó, illetve majd akarok csinálni belőle egy ilyen összegző, értékelő videót, hogy akkor most végül is megéri-e vele játszani. Azért, hogy esetleges segítség legyen nektek annak az eldöntésében, hogy egyáltalán érdemes-e letölteni, telepíteni, elindítani és beleölni egy pár órát ebbe a játékba, vagy egyébként ingyen adták, és jobb is, hogy az úgy ott marad az Epic fiókban, de mivel tényleg mindenki elfoglalt, mindenkinek nagyon jól kell gazdálkodni a rendelkezésre álló idejével, és ez a játékokra is igaz, hogy olyan játékokra szánjuk az időt, amik igazán jók, ezért lehet hasznos talán ez a videó sokak számára, mert ez alapján el tudjátok dönteni, hogy akartok-e ezzel játszani, vagy sem. Sokszor én is így hozok döntést, hogy mondjuk megvannak azok a gamerek, akiket követek, nézem a videókat, és az alapján látom, hogy wow, ezt a játékot nekem is mindenképp egyszer ki kell játszanom. Az más kérdés, hogy időben már tényleg utána lehet nem is jutok el odáig, de másrésztről itt van az a lehetőség, hogy akkor nézzünk meg róla egy videót, olyan címek esetén is, ami mondjuk a nagyobb csatornákig nem jut el, mert hogy azért ez nem annyira egy ismert játék, és ez a Turmoil nevezetű játék, ez is egy ilyen példa, amit csak Steamen elolvasva, hogy összességében nagyon pozitívra értékelnek, dilemmaként merült fel, hogy igen ám, de akkor miről is szól. Nagyon nagy pluszpont, hogy egyébként bele van építve a magyar nyelv a játékba, tehát ez mindenképp egy ilyen tök jó dolog volt, és a kommenteket olvasva láttam, hogy egyébként ezt úgy oldották meg, hogy valaki jelezte, hogy szeretne bele a magyar nyelvet, és a fejlesztők erre reagáltak. Szerintem ez abszolút egy ilyen nagyon nagy plusz, hogy ilyet csinálnak a fejlesztők. Az más kérdés, hogy nem tudom milyen minőségű a fordítás. Próbáltam olyan szemmel elindítani ezt a játékot, mint ahogy nektek lenne ez a tapasztalat, tehát nem próbáltam megnézni előre, hogy hogyan működik a játék. Annyi tesztelést csináltam, hogy elindítottam, megnéztem, hogy minden rendben van-e, illetve teszteltem a mikrofont, hogy a hang nagyjából jó legyen, rengeteget vacakoltam vele, mert valami beállítás nem volt jó. Szóval ezért láthatjátok, hogy van olyan, hogy kampány folytatása opció, de új kampányt fogok indítani, és még tényleg zöldfülűként fogok nekivágni, hogy én is megismerjem ezt a játékot, és erre az utazásra hívlak titeket, közösen fedezzük fel, hogy van-e értelme ennek a játéknak, vagy van-e haszna, vagy hát értéke, hogy ti is kipróbáljátok esetleg, hogyha már az Epic ingyen adta, és vágjunk is bele. Ugye alapvetően már nagyon érdekes volt rögtön az elején ez a ranglistázás, vagy több játékos módban van egy ilyen lehetőség arra, hogy nézzük azt, hogy ki mennyit tud gyűjteni, és vannak ilyen különböző kb. Championship-ek, mikor vezetjük azt, hogy ki mennyi pénzt keres, de természetesen itt az önálló játékot és azon belül is a kampányt fogom megnézni. A több játékos mód szerintem az már abszolút egy olyan lehetőség, hogyha valaki azt mondja, hogy wow, ez egy jó játék, ki akarom próbálni, akkor már akár át is lehet oda rögtön ugrani, hogyha valaki nem szereti például a kampányokat.
És ugyanígy látható, hogy vannak hozzá már DLC-k is, úgyhogy vágjunk is bele. Az alap kampánnyal fogom kezdeni, és újraindítom. Itt ugye karaktereket lehet választani, igazából ezek közül, akit nem te választasz ki, akkor azok lesznek az ellenfeleid. Én Joshua-t választottam, vagy Joshua, ahogy szeretnétek mondani, és igazából csak azért, mert ha már Amerika, akkor egy ilyen cowboy kalapos fickó valahogy autentikusabbnak tűnt elsőre. És akkor nézzük is, a jövőbeni olajbárónak hív minket a polgármester, és hogy itt üdvözöl a kis városában, és lényegében egy nagyon jó kis tutoriállal kezdünk. Egyébként nekem ez a grafika így tetszik. Nagyon egyszerű, meg nagyon egyszerű a design, és tudom, hogy ez egyre népszerűbb, egyre több játék, főleg az ilyen indie fejlesztések használják ezt a grafikát, de kicsit úgy vagyok vele, hogy vagy a játékmenet legyen nagyon jó, vagy a történet legyen nagyon jó. A grafika már csak egy ilyen kellemes plusz, de az sem jó, hogyha egy ilyen túlerőltetett, realisztikus valamit szeretnénk ráhúzni, mert nem biztos, hogy jól sül el. Akkor megpróbáljunk már inkább meglovagolni egy ilyen meseszerű dizájnt. Talán ez azért is áll közelebb, mert kicsit nekem közelebbé teszi a gyermekkoromban játszott Tycoon játékokhoz, amiknek volt hasonló a grafikája, csak ugye még akkor nagyon rossz felbontásban, de egyébként azért vannak hasonlóságok, és emiatt is talán lehet, hogy erre a szegmensre is próbálnak lőni, és hogy nekik ez talán is szimpatikusabb. Forráskutatóval kell kezdenünk, ő fogja megtalálni nekünk az olajat. Ez lényegében egy fickó, aki egy vízkereső bottal, vagy hát ebben az esetben olajkereső bottal megy végig, és lehajlik a földre, kicsit bólogat, leteszi addig a botot természetesen, na és hát meg is találta az olajat, úgyhogy rakunk egy fúrótornyot ide. A kérdés az, hogy mennyire mélyre kellene így leásni, mert ugye ezt nem tudom, hogy milyen mélyen van az olaj, de feltételezzük azt, hogy nincs annyira mélyen. Vagy ja, a pont az itt jelz nekem, hogy meddig kell lemenni, úgyhogy akkor odáig megyek le. És meg is lett az olaj, most kezdődik a bányászat, és emiatt veszek fel lovaskocsikat, amik majd el tudják szállítani a kitermelt olajat, és elviszik a cégnek. Szóval eddig nagyon egyszerűnek néz ki ez a mechanika, valószínűleg ez még komplexebb lesz ennél. Főleg így, hogy most már jönnek a riválisok, és hát igen, bemutatkozunk egymásnak. Igen, ezek azok a karakterek, akik lényegében az ellenfeleik. Ez igazából most csak automatikusan hozzárendeltek egy földhöz, és látszódik, hogy majd itt ezekre lehet terjeszkedni, de akkor gondolom a későbbiekben lesz ez fontos, hogy hogyan tudok menni, és gondolom nem visszaadást kéne nyomni. És van bank is, ez volt a következő hely, ami megnyílt. Pénzügyi jelentéseket tudok megnézni, illetve itt tudok majd kölcsönt felvenni. Én még úgy gondolom, hogy nem kell kölcsönt felvennem, mert azért van itt lé. És akkor látom az ellenfeleknél, hogy ők miket csinálnak. Úgyhogy ez tök jó. És akkor a városházán tudok majd a polgármesterrel kommunikálni. Gondolom itt majd mindig az új küldetések jönnek. Valamit még építenek, szóval lesz egy különböző dolog. És mehetünk az ásra, amiért rögtön pénz van le, úgyhogy az is pénzbe kerül, hogy elmenjünk pénzt szerezni. Úgyhogy arra figyelni kell, hogy ők ne túl csórón menjünk el. Akkor először felveszünk egy forráskutatót. Forráskutató szépen körbemászkál. Ez egy elég lassadalmas folyamatnak tűnik, főleg azért, mert elég sokáig egy helyben áll, de már meg is találta, úgyhogy
Akkor ide letesszük az olajfúró tornyot. A mélységet nem tudom, de mondjuk lőjük be ennyire, itt már csak megtalálja. Nem. Szóval akkor menjünk még mélyebbre. Hát ott sikerült, pont a csücsköt, de sikerült megszerezni, úgyhogy jöhetnek is a lovaskocsik, és be kell állítanom azt, hogy mennyi lovaskocsit akarok küldeni az üzletbe, hogy átvegye az olajat. De folyamatosan csökken az árfolyam, bárcsak a valóságban is így lenne, akkor talán sokkal egyszerűbb lenne az életünk. De közben meg az olaj az meg fest jön, úgyhogy inkább veszek fel még egy lovaskocsit, és próbálunk meg még termelni. És akkor most mindkettőt elküldtem. Az ár az folyamatosan csökken, úgyhogy ez mondjuk így nem a legideálisabb. Azon gondolkozok, hogy ugye elég nagy ez a... Aha, tehát egy bizonyos ideig tudok termelni egy bizonyos területen. És március 31-ig van minél több pénzt gyűjteni lehetőségünk, de ahhoz meg jó lenne, hogyha mondjuk ezeken a helyeken is lehetne olajat kibányászni, mert végül is biztos, hogy több terület is van, nem csak egy ilyen hub. Úgyhogy most pedig annyit változtatunk, hogy nem adjuk el az olajat, mert hogy nem éri meg, hanem tárolják be, illetve felveszek egy forráskutatót, hogy hát ha talál egy másik ilyen központot, ahol olaj van, és remélem, hogy találni fog, mert ez nagyon jó lenne. Hoppá! Talált is, úgyhogy én ide veszek még egy olajfúró tornyot. És fogok bányászni itt is. Mondjuk, hát ha ennyire mélyre lemegyek, akkor már csak tuti találok valamit. És akkor most így szerintem kicsit meghekkeltem a játékot, mert lehet nem volt elvárás még a teljesen roki játékosoktól, hogy már rögtön így ennyire tudatosan... Hát, ott is elfogadta. Azért nagyon nagy lelkű volt ez a játék. Mert azért bennem volt egy ilyen kétség, hogy ott azért annál csücsöknél ott nem fogja bevenni az olajat, mondjuk akkor majd, hogy nem itt is bevette volna. Nincs pénzünk, azért mert kéne eladni, viszont azért nem adtam el eddig, mert hogy amúgy nem éri meg annyira, mert most megy felfelé az árfolyam, csak nehogy abba fussunk bele, hogy kifutunk az időből, úgyhogy lehet, hogy most már lassan, hát vagy még lehet, hogy érdemes várni még. Mert végül is még mindig felfelé megy. Jó, most szerintem elindítom azt a hármat, hogy kezdjék el pakolni az olajat. Vagyis, hát, de az a baj, hogy meg közben meg feltelik. Szóval lehet, hogy veszek még lovaskocsit. És azok pedig begyűjtik a raktárba, és a többiek meg csak elviszik, hogy eladjuk. Már $1 fölött van az olajnak az ára, úgyhogy ez tök jó. Ez azt jelenti, hogy meggazdagszunk, bitang mód. És akkor az a kettő most csak szállítja az olajat a raktárba, a többiek pedig eladják. De lehet, hogy még egyet átrakok arra, mert nagyon gyorsan telik sajnos a készlet is. És most már el kéne adni az összes olajat. Legyen még így. És ezt ideadom, hogy ez gyűjtse innen. Ha most nem akadna meg. És a többiek meg gyorsan küldjék ki a készleteket. Remélem sikerül kiüríteni. Sőt, most már szerintem az összeset rá fogom állítani.
Igen, igen, igen. Na, gyerünk, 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 gyerünk. Aha, és itt jól mutatta, hogy ez majdnem kifogyott, ez a kicsi. Itt alul lett volna még egy adag, meg itt is volt még. És hát nem termeltünk olyan sok nyereséget, vagy nem tudom, hogy mi a cél, de hát 756 dollár, az végül is nem rossz, nem is olyan égbe kiáltóan jó eredmény. Hát lehet, hogy ezt nem így kell jól csinálni, de látszódik, hogy a végén nagyon megugrott a nyereség, csak ugye nagyon sokáig volt az, mikor csórók voltunk. Hoppá, lesz másik oldali cég is, ezt most itt sikerült elspoilerezni a játéknak, de itt látszódik az, hogy hova adtunk el olajat, az összesítettet, meg az oldalankintit, és a költségeket szétosztja, meg lehet csinálni képernyőképet, ez gondolom azért, hogyha már ilyen nagyon fejletten fogjuk keresni az olajat, hogy milyen helyre szúrtunk be, meg ilyenek. De eddig amúgy tök jó. A nyereség a magyarban kicsit elcsúszott. Hoppá! Hoppá, hoppá! Hát így is én szereztem a legtöbb bevételt, ez már önmagában egy zseniális teljesítmény. Hihetetlen, hogy az AI-t meg tudom verni ilyen szinten. És nyílt egy új üzlet, ahol pedig fejlesztéseket tudunk venni. Rájöttem, hogyan lehet növelni a vezetékek kapacitását, nagyon ajánlom. Aha, tehát sokkal többet tudunk kitermelni, hogyha ez a fúrás keresztül megy, mondjuk elég időigényesnek tűnik. De akkor ezt megvesszük. Igaz? Meg is vesszük. Illetve lehet nagyobb silót, de azt szerintem annyira nem éri meg most még. Lehet elágazást venni. Az mondjuk akkor lenne jó, hogyha látnám, hogy mi van a föld alatt. Ja, sokkal tovább bírja. Aha, tehát azért is sem szabad, hogy túlmenjen, mert akkor a tetején kiömlik az olaj. Ezt sejtettem úgy, hogy itt valami ilyesmi baj lehet. Úgyhogy ez jobb, de én most szerintem nem veszek meg más ilyen fejlesztést. Sőt, még a harmadik szélességet is lehet venni, uram atyám. Hanem megyek vissza a polgihoz, és földátverésre megyünk. Felváltva döntetek úgy, hogy melyik telket beállszátok jövőre, a te kacsni az egyik parcellára, hogy licitálj rá, mások parcell kattintva túl licitálhatod őket. Látva a számokat a már bányaművés alatt álló telkeken, azt jelzik, mennyi olaj van az adott telken. Minél magasabb a szám, annál több olaj lehet a vele szomszédos érintetlen parcellák alatt. Aha, tehát ennyi logika van, hogyha azt nézzük, hogy itt 33-31, akkor ez a 39-es ezzel szomszédos, tehát itt feltételezem, itt többnek kell lennie, mint itt, mert itt ugye a 31-es csak a szomszédos, mondjuk lehet, hogy ez húzza le, de én erre mennék rá. Ja, először folytassuk. És erre licitálok. Senki sem licitált ugyanarra, és másra nem tudok, úgyhogy ez ilyen nagyon egyszerűen, majdhogy nem kő egyszerűen sikerült. És akkor így visszalépünk. Úgy látom, hogy az ellenfelek mindannyian megvették a siló fejlesztést, de én tovább is úgy érzem, hogy az nem egy ilyen létszükséglet még. Reményeim szerint. De majd meglátjuk. És akkor szerintem menjünk is. Megint tőlük már majdnem annyit elvesz, hogy elfogyna a tőkéjük, úgyhogy már azért sem éri meg. És csak úgy kell kapacitást növelni, igen, hogy rákattintunk. Január 1 és június 30 között tudok bányászni. Ezt rögtön kiszedjük a forráskutatót. És eladhatom egy másik cégnél is, ami tök jó, akkor inkább aha, de ez nem is jobb az ára. A Left Inc-nél jobb az ár, úgyhogy ott fogok eladni először. Csak ez a forráskutató kicsit dolgozhatna gyorsabban. De legyek olyan pofátlan, hogy rögtön felveszek 2 forráskutatót, és reménykedek benne, hogy nem sül el rosszul, és ezért majd 2 helyet fogok találni. Hát ennél gyorsabbak is lehetnének amúgy.
Ennél biztos, hogy valami jobb módszert kell találni, mert ez biztos, hogy nagyon-nagyon rossz. Hát már a hónap fele elment. Na, végre. Itt sikerült. Aha. Ez jó sokba kerül, úgyhogy nem biztos, hogy sokat kéne alkalmazni. És ő is megtalálta az olajat, úgyhogy itt is lefúrunk. Nem lehetne ezt megállítani? És megvesszük a lovas kocsikat. És balra fogjuk szállítani, bár ez most már nem sokáig lesz így. Ilyenkor mit kell csinálnom? Na várjunk. És ez nem jó helyre lett bekötve. És akkor mit csináljak? Át lehet így kattintani, de nincs elég pénzem. Hát akkor veszek fel egy kis kölcsönt. Ez most így nem jó. Mert csak megvastagítottam ezt a vackot, de nem ez volt a cél. Akkor ezt így visszavezetem. Fú, hát ezt így nagyon elszúrtam. De ezt még nem is... Ez egy nagyon nyakatekert megoldás lett. És ezt most szörnyen szégyellem, mert ez így nagyon-nagyon béna lett. De... Ha ezt kiszélesítjük, ugyanúgy, akkor hát ha most jobb lesz. És közben meg az olajnak az ára meg lement, szóval ezért ebbe belefutottam. Szóval van a játéknak egy ilyen jó logikája, azért ez tetszik. Kéne lovaskocsit vennem még, mert nagyon sok lesz így az olaj. Már ide is veszek rögtön egyet. Remélem nem indokolatlanul sokat költök, és közben meg majd nem éri meg, de majd mindjárt veszek egy silót, mert most már az is jól jönne. És még bal oldalt mindig jobban megéri. Ja, ezt meg közben nem szállít ki. De már veszek silót, úgyhogy szerintem legyen ez, hogy csak 2 szállít ide. És ő meg elviszi a silóba. Mert... most nem olyan jó az ár. És szerintem várhatnék vele. Veszek még lovaskocsit, meg kiszélesítem ezeket a szakaszokat. Mondjuk ez fölösleges volt, most szembesültem velem, ez konkrétan mindjárt elfogy. De... A 3-on is szállíthatják ide. Úgy tűnik, hogy az ár most kezd erősödni. De közben meg nekem meg hát kellene új forrást találni, ami most ez így szívás, mert úgy érzem, hogy ez a fickó nem fog találni még egyet, de mindegy, most ráköltöm ezt a pénzt. És a kölcsönt ezt hogy fogom visszafizetni? Ha meg lesz az a pénzmennyiségem, akkor vajon most ugye megvan? Akkor miért nem tudom visszafizetni? De csak a végén levonja valószínűleg, az meg amúgy így nem jó, mert akkor nem tudom megcsinálni azt, hogy visszafizetem mikor. Ezek most éppen már fejfej mellett vannak, sőt, ez most már beelőzte. Úgyhogy most átvisszük jobbra, és a siló közben meg betelt, úgyhogy veszünk még egy silót. Ja, de közben meg ezek a vackok meg kifogytak. Úgyhogy most mindenképp találni kellene egy új helyet, ahol tudok hála az égnek, komolyan. Ó, hát akkor próbáljuk meg, hogy csak kicsit megyek előbb. És
nem tudom, hogy ez valami glitch a játékban, vagy tényleg nem tudja ezt jelezni. De hogy most nekem mázlimnak kell lenni, hogy most éppen így beletaláltam, mert ez így elég rossz. Ezt gyorsan fel is fejlesszük. Bal oldal ez még mindig jobb. Jobb lenne, ha ezeket vissza tudnám törölni, mert akkor nem lenne annyira zavaró. Most szerintem mindenki vigye az olajat, ahogy csak tudja. Kicsit pazarlóan vásároltam, ezt elismerem, szerintem ez ahol lehet még fejlődni így a játék taktikájában, meg működésében, hogy igen, ez most egy kicsit ilyen rosszul sült el, hogy aha, és közben meg bal oldalon meg már jobb az ár, úgyhogy átmegyünk oda. És mondjuk nem éri meg lehet ennyi pénzért, mert utána meg egy csomót kell vándorolni, csak közben meg megy le az ár. De reméljük, hogy kitermelünk mindent. Azt nem tudom, hogy próbálják-e június 30, hát szerintem nem. Szerintem nem éri meg most még egy olajfúró tornyot kezdeni. Hoppá, hoppá, aha. Ez történik, hogyha nem érünk oda időben, hogy le kell szedni azt a rengeteg olajat. De ez egy jó profittal dolgozunk. Remélem a hitelt a végén levonja, meg ez még kitart egy ideig ez a forrás. De teljesen elégedett lehetek ezzel a terméssel. Még így is, hogy volt egy kis fogalmazunk úgy, hogy pazarlás benne. És nem bírják kézélni olyan gyorsan. De azért, mert nem értem, hogy minek mászkál ott. Visszamehetett volna olajat szedni. Jó, most ez fölösleges volt megvenni, mert visszaért volna, de mindegy, mindenki szállítsa. Az, hogy túlságosan együtt mozognak, és azt, hogy szét kéne szedni őket. De most már kb. Mindegy. És most fogjuk látni, hogy hol lett volna még olaj. Úgy sok helyen lett volna még olaj. Wow! Itt ezt a nagyot, meg itt ezt nem találta meg. Mi a fene? Bírságot kapok a kiömlésért? Mi a fene? Akkor még nem is foglalkoztak a környezetvédelemmel. Azt a bitang. Részesedés, kiömlési bírság. Tök jó. Tök jó. És akkor hol van az, hogy a hitelt visszafizettem-e? Hát most egy kicsit már második helyre csúsztunk profitba, de lesz ez még jobb. És kaptunk még egy helyet, ez pedig ez ilyen fejlesztések, csak nem a meglévő technológia, hanem újításokat tudunk vele csinálni. Edward, jók és egy ezermester vagyok, szeretnék kísérletezni. Dolgokkal segítenek olajat találni, ne felejtsd megnézni a találmányaimat. Forráskutatók mélyebbre tudnak keresni, ez mondjuk eddig is majdnem teljesen az aljáig lemennem. A sebesség, ez mondjuk hasznos. Ezt az aranyos vakondot. Megy lefelé a vakond, igen, azt látjuk. És eltűnik, mikor olajat talál. Amúgy eskü, ez egy nagyon-nagyon jó funkció lenne. Ezt a vakondot biztos, hogy megveszem már most, abban a pillanatban. Tud tovább is terjeszkedni a vakond. Gyorsabb is tud lenni a vakond. Meg van olyan, hogy talajszken. Az majd ez nagyon hasznos dolog lesz, csak most még túl drága lett volna. Amúgy se tudtam volna megvenni. Úgyhogy nem is baj az, hogy a vakondot vettük meg, mert szerintem az tök jó. A vakondok. A banknál nézzük meg azt, hogy most én látom azt, hogy
Nem tudom, ez a hitel ez hova lesz, meg mi történik vele, de fogjuk rá. És akkor menjünk licitálni. Folytassuk is. Most már azért kíváncsi vagyok, ki akarom próbálni a vakondot. Ez 46-os volt, úgyhogy igen, bevált ez a tipp, hogy a szomszédos terület az egyébként megéri. És itt 46-os, szóval ezen hármok közül kéne valamelyik, vagy ezen kettőnek pontosabban. Ide felfelé lőnék, azt mondom. Én ezt szeretném. Szerencsére megint nincs ütközés, úgyhogy azt hiszem ez egy jó hír. És pont majdnem nem elköltöm az összes pénzemet. Hát most először beküldjük ide a vakondokot is, meg beküldünk egy forrás keresőt. Szóval megy le a vakond, és készen állok, hogy észrevegyem, hogyha talál valamit. Remélem mutatni fogja rendesen. Hoppá. Ott meg is van. Igaz? Itt. Azt hiszem. Silót rakunk először, mert szerintem most nem jók az árak. De nem jó helyre pakoltam? Mi a fene? Csak random turkál a földben, én meg azt hittem, hogy ez lehet, hogy akkor nem jól értette a vakondnak a működését. Ezt menjünk le eddig. És meg is van az olaj. Ez nagyon jó hír. Viszont itt ezt nem tudom, hogy vissza tudom bontani. A vakond semmit nem csinált. És teljesen haszontalan volt. Ez nagyon rossz hír. És most pénzem sincs, meg vakondom sincs, meg nem is tudok többre költeni. Ez egy jó nagy ráfizetés eddig. És az a baj, kénytelen leszek eladni pedig, mert nincs pénz. Vagy ja, mi lenne, hogyha felvennék kölcsönt, hogy mondjuk fejlesszem ezt, és utána adjak még egy lovaskocsit, és utána esetleg már kezdjük el eladni azt, ami van, ezzel pedig ezt nem elzárni akartam, de jó. Hát megyek erre tovább. Hát ha találok valamit. Jó, toljuk a lovaskocsit. Ez itt lent gyerekek, ezt senki ne kövesse, mert szerintem ez a játék legrosszabb. Na, ott meg is állhatsz. És ez elég nagy hub. Csak ebből mire itt kiszedem a cuccot, az nagyon-nagyon sok idő lesz. És most túlfolyásom volt? Nem is figyeltem oda. Basszus, nagyon sok lovaskocsi kell. Hát én pakolom a lovaskocsikat, ne aggódjatok. És ez jól néz ki. Szerintem még gyorsabban próbáljuk meg el is adni az összes dolgunkat, és közben meg próbáljuk meg fejleszteni ezt a szakaszt, mert itt úgy tűnik, hogy sok olaj van. És megérni most gyorsan el is adni az összes cuccunkat.
kiüríteni mindent. Szerintem lassan ott lesz az ár, hogy most akkor már kicsit raktározhatunk. Június 30-ig lehet megérni kutakodni. Lehet, hogy ezzel kéne lentebb mennem, mert az máskor bevált egyébként. Hát ilyen kicsit nyakatekerten, de bevált. Hoppá. Ez ott most olaj, csak nagyon ilyen vékony csík van. Ja, az igen, ez meg az előző készlet. Hát még próbáljunk meg itt erre ellőni. Közben az ár az nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szörnyeteges lett, úgyhogy inkább tolunk silót. Hát még megpróbálom a forráskutatót megfuttatni, de nem. Szerintem nem. Próbálom meg erre menni. Hát nagyon gyötrödelmes az ár. Ez szomorú. Most így nem éri meg eladni. Közben meg a silóim be fognak telni, úgyhogy kellene még egy silót. Közben meg olajat meg nem találok. De még menjünk tovább, hát ha. De pénzünk az most már van. Mondom, ez nem úgy fog kinézni, de egy mintapéldánya jár... Hoppá. Meg is lett az olaj. Szerintem fejlesszük is ezeket fel gyorsan. És reménykedjünk benne, hogy az árak azok szépen elkezdenek emelkedni. És közben rengeteg olajat fogunk bányászni. Most szűk keresztmetszet nem maradt, ha jól látom. És jó, mert elkezdett növekedni az ár. Úgyhogy most már szerintem lassan jöhetünk. Több. Hát kell még lovas, mert nagyon-nagyon sok olajam van. Hát nem hittem, hogy ilyen sok olajam lesz, nagyon nehezen birkózom meg vele. De azt mondhatnám, hogy nagyon-nagyon jól sikerült ez a... Hoppá, megtaláltam a legnagyobb készletet lényegében, teljesen véletlenszerűen. Azt mondom, elégedettek lehetünk ezzel az eredménnyel, és szerintem nagyon-nagyon jól is fogunk állni a rangsorba. Igen, pontosan. Úgyhogy ez nagyon jó kör volt. Szerintem mindenképp. És megint van egy új hely, ahol meg majd gondolom lovakat lehet fejleszteni. Szóval akkor nézzük meg, hogy mit kínálnak az istálóban. Raynor az idomító. Igen. Számláló. Kövesd, mennyi lovad van ezzel a hasznos számlálóval.
5000ért vegyek egy ilyen funkciót, hát ezt nem. Mert egyébként én most azért nem tartom olyan hasznosnak, bár nem tudom, mert egyébként igazából tudom mérni azt, hogy mennyi lovam van, egyrésztről megjegyzem, másrésztről, hogyha felveszem a limitet a maximumra valamelyik oldalon, akkor látni fogom, hogy mi a maximum. Na mindegy, de mindegy, lehet, hogy ezután annyira bonyolult lesz, hogy majd ezt meggondolom. Nagyobb kocsikat húzhatnak, viszont ez egy nagyon hasznos fejlesztés, csak nincs elég pénzem. Veszek további 10 alatt, itt 25 lehet neked. Van limit a lovakra? Na hát ez is egy új tényező, amit eddig nem tudtam, hogy nincs végtelen mennyiségű lovam. Hát azt gondoltam, hogy a lovas csak úgy a semmiből jön. Mindegy, úgyhogy ezt a méretet ezt mindenképp meg fogom venni, az állomány méretet pedig akkor fogjuk megvenni, hogyha látjuk, hogy szükség van rá. Inkább az a megfontolásom, hogy erre érdemes-e felvennem hitelt, vagy még töljek egy kört és gyűjtsem a pénzt. Műhelyben a kutatókat tudom gyorsítani, meg a mélységet tudom felnyomni. És a vakondot azt ugye megvettem. A gyárban tartályméretet azt még szerintem nem növelem, bár egyébként most már belefutottam abba, hogy kellett plusz tartályt venni, de szerintem most még jók leszünk. És még egy hely fog épülni, ez lesz már szerintem a maximum. A kérdés az, hogy vegyek-e minden áron valamit, ugye a műhelyben tudnék mélység vagy sebességet. De szerintem most még nem, szerintem gyűjtök. És megyek tovább, ez lehet rossz döntés lesz, de majd meglátjuk. Eddig nem kellett licitálni nagyon. Melyik szín is vagyok én? A sárga. ...45-ös, azaz szerintem jót jelent. Itt ezt nem látom a fejétől, de szerintem 46-os, úgyhogy ez biztos, hogy ez is nagyon jó terület. De szerintem ez is elegendő nekünk. És akkor nem kell harcba menni. Jó, és akkor megyünk is. Próbáljuk meg, hogy mi fog kijönni. Igen, hát még jó, hogy nem is költöttem, basszus, nem lenni pénzem elindulni. Jó, először nyomjuk ki a botos yetit. Meg kitolok egy vakondot is, hát ha lesz valami haszna. Már legutóbb ez jól átvert, és nem volt semmi értelme, de majd meglátjuk. De szerintem azért, mert a vakonnál nem nagyon látom, hogy most akkor ez most olajat mutat, vagy csak úgy random, egy üreget. Például itt most nem látom, ezek csak random helyek, de ez nem olyan, mintha olajba menne. Nem veszek, mert ez a csávó nagyon nem tál olajat. Ugye először megvárom. Ó, Isten, de lassan találsz valamit. Lehet, hogy random kéne csak ásnom valahol. Na végre. Menjünk le először eddig. Aztán meglátjuk, hogy bekészítjük a lovakat, mert máskor azzal egy kicsit elmatekoztam. És itt lesz 2, és mehet is. És már is... Ja, hopp, basszus, rosszra nyomtam. Már is kibővítjük. És most átnyomjuk ide a 2 lovat. A vakond az nem talált semmit. Én azt próbálnám meg, hogy még terjeszkedek. Hát, ha valahol találunk. És ide rakok majd egy silót. Ez amúgy lehet, hogy aki profilban a játékban most így nézi, és így fogja a fejét, hogy úristen, ez a csávó mit csinál, hogy fúr itt végtelenségig. De közben meg lehet jobban megéri ezt csinálni, mint az, hogy egy új olajfúró tornyot csinálok. Főleg azért, mert ezek a szerencsétlenek mindjárt zélik. Semmi, hihetetlen.
A vakondot azt még egyszer meg kéne próbálni, lehet. Fasza. És a túlemlésért meg is büntetnek, mi? És nem, hogy mindig nem találtunk semmit. Az a baj, hogy így, hogy már duplázom azt az üreget, így már szerintem veszteséges lett most ez a próbálkozás. Azt nem tudom, hogy tudják ilyen lassan tölteni az olajat. Na, de le is rakjuk. Kár, hogy nem lehet visszabontani. Amúgy ez lenne a leghasznosabb funkció, hogyha ezt vissza lehetne bontani. Veszek nagyon sok lovat. És töltjük. Ahogy csak tudom. Most még jó az ár, és addig azt nyomatni kellene. Ezt meg ki is bővítem. Ez pedig mindjárt kifogy. Úgyhogy adok még egy esélyt a vakonnak. Bár szerintem erre jó ráfázom, mert semmi értelme nincs. Itt például szerintem ez egyik se olaj. Az ár közben átfordult, úgyhogy most megyünk a másik oldalra. A maximummal. Nem kell még egy ló, mert ez meg kifogy közben. Ez a jobb oldali. Úgyhogy ez ennyi is volt. Itt ez megint nem társ semmit. Úgyhogy hát nem tudom. Igen, ez most fogyott ki. Úgyhogy onnan meg talán el tudják hozni. Kérdés az, hogy a csáó itt egyébként itt még talál-e valamit, mert innen kéne még hozni valahonnan. Ez most sokkal rosszabb, mint az előző kör volt, és bár amúgy gyűlik a pénz, ezzel nincs baj. Mert jó az olajára. Arra mondjuk nem lehet panaszom. Csak nem találok újabb helyeket, és ez a lenti szakasz, ez egy nagy pazarlás volt. A vakon semmit nem talált, olyan szinten haszontalan volt. És nem is tudom, hogy kéne látnom azt, hogyha talál valamit, mert még egyszer sem dobtam úgy bele. És pont itt lett volna egy izé. Lehet, hogy arra elköltök pénzt, hogy megnézem, hogy a vakond mit látna itt, ahol biztos, hogy van olaj. És pont ott lett volna, aha. Látom, a sötéten látja. Jó, az a lényeg, hogy akkor az teljesen is sötét volt, ahol olajnak kell lennie. Hát, hogy veszek még egy lovat, és közben átnyomjuk ide, mert most már itt a drágább. Látjátok, hogy végigjár itt minden, és semmit nem találok. De azért mindkét helyen van még, és az a baj, itt ez a rész, ez teljesen üres maradt. Itt pedig biztos, hogy kéne még lennie valaminek, vagy itt, vagy nem tudom. Lehet, hogy ezt a pontot itt megnézzük. Utolsó hónap, ez mondjuk már fölösleges volt kicsit. Ez kifogy mindjárt szerintem, mert nem lehet ez sokkal nagyobb. És akkor ez még húzza valameddig. De igazából most tartályra se volt szükségem, az egészet elvitettem. És nem, itt sem talált semmit.
Közben az árat is figyelem, így félszemmel, nem is tűnik annyira intenzívnek. Végül szépen gyűjtöttem. Nem tudom, akkor a másik az előzőben hogy sikerült elszórnom ennyire pénzzel. Ez a 10.000 azért ez elég jó összeg. Lehet, hogy így kevesebből is tök jól lehet keresni. Ez a vakond, ez nem tudom hova császkál már el komolyan. Itt talán ez üregnek a sarka, tehát ez a színezet még azt is jelenthet. Na nézzük, hol lett volna még. Itt, ez egy nagy, aha, ennyire. De ennyire milyen nem is volt a képernyőm. Ja, hogyha lentebbi nézetet, aha, azokat csak akkor veszem észre, hogyha megveszem a lentebbi nézetet. Hiába szórakoztam, nem tudtam volna többet találni. Na de nézzük, hogy az elírt nyereséggel, hát így is dupla annyit teljesítek, mint a többiek. Ó, basszus, én úgy érzem, hogy ez a kaszinózás lesz, de a játékba kötelező. Ajánlatok. Kis pénz és az árak lehetően sosem fognak 90 talán menni a következő évben. Ez mondjuk nem hangzik rosszul. Egy felett maradnak, wow. Hát, akkor már ez jobban megérné szerintem. Kérdés az, hogy kell ez? Mert amúgy nem voltak rosszak az árak. Az olajárak olyan legrosszabb esetben is 79 volt, és sokszor volt egy fölött. Lehet, hogy amúgy nincs értelme annyira erre rámenni. Ez kell nekem a méret. És el is költöttem a pénzemet. Ez igazán szomorú. Hát kell a licitálásra, szóval hát egy 8000-et felveszek. Micsoda? Hát ez nem is így működik, nem? Az egy köröm van arra, hogy azt, hát akkor már egy kicsit lejjebb csökkentjük. Mennyi kell? 2000 volt a licit, meg 2000, hogy kimenjek a pályára, mondjuk azt hiszem. Hát akkor 5000-nek elégnek kéne lennie. Biztos, ami biztos. Ezt felvesszük, ez nagyon nagy lehúzás ez a bankos tétel, én nem hittem, hogy ez ennyire kemény. Jó. És most megint olyan területre kéne licitálni, ahova más nem tesz. Ez biztos, hogy jobb terület. De hát ide a sarokban nem jön senki. Ó, volt egy fölé licitálás. Jó, de jól jártunk, és akkor 2000-ért. Nem tudom kifizetni. Hát bizakodjunk, hogy most nem vesztettem el. Ezt külön kell megvásárolnom a fejlesztést, nehogy már... Tus, komolyan. Erre költök, és utána így lehúznak. De jó nekem. Azt hittem, hogy ezt már legalább véglegesen változtatom majd. És december... aha. Bónusz kapok, hogyha gyorsabban kibányászom, és nem kell a sok vacakolás. Nem kell a gyors előreadás, szerintem ennél jobban koncentrálok a játékba. A hülye vakondokat lejjebb kellett volna küldenem. Ó, szizonyám, gyorsan találjátok molajat, na azért.
Hú, még pont belefért. És ezt be is fejlesztjük gyorsan, ott talált olajat. Ezt abban a pillanatban döbrői. És el is fogyott a pénzem. De még egy lovat tudunk venni. Hát ez köztesó, ezt már a vakond is megtalálta. Addig felfejlesszük. Meg veszünk még lovaskocsit. Ehhez. Meg még egyet. Szerintem nem hagyjuk itt a véletlenekre. Eddig jól haladok. Arra gondoltam, hogy kicsit kísérletezek a vakonddal. Ilyen lenti tájakon. És akkor talán az olcsóbb, mint hogyha azt csinálom, hogy össze-vissza furkálok lefelé, mert talán azzal vesztettem sokat. Az ár az még rendben van, ezt még azért nem nyomnám át. Nem tudom, hogy így akkor megérje. Mert igazából ezt most így el tudják szállítani, az teljesen korrekt, hoppá. Között találtam olajat még egy helyen. Na most a vakond végre megérte az árát. És veszek is még 2 izét, kocsit. De szerintem ez ki is fogy mindjárt, úgyhogy ezt át is fogja venni. Először ezt felfejlesszük. Ez nagyon nagy hub. Úgyhogy ez jó lesz, ez egy nagyon jó hír. Hoppá, itt közben átment a pénz, úgyhogy átmegyünk gyorsan jobb oldalra. Ezt elszúrtam, ez kicsit lassú reakcióidő volt. Ide veszünk még egy kocsit gyorsan. Nem oda kellett volna menned, hanem a másikhoz, mert ez túl fog így folyni. Remélem most éppen a balansz meg lesz, és nem fog sehol sem túlfolyás lenni. De talán pont elegendőnek tűnik, és közben tök jó pénzt is kapok. Ez szerintem most fog kifogyni. Lehet még megtolok ide valahol egy vakondokot. De lehet, hogy ez a 3, amit így elérek. És hogyha már lejjebb menne a képernyő, akkor látnék többet. Mert ez ki is fogyott. Hát annyit még talán megér, hogy lefúrok idáig. Most kicsit sok a ló. De az ár az meg tök jó. És nem hiszem el fogok olajat találni. Kicsit túlmentem. De se baj, mert most így visszamegyünk, és ezt közben le is fejlesszük. És itt is lefejlesszük, és ez tök jó bejött. Próba szerencse. Ez vajon olaj? Nem, ez csak egy olyan árnyék. Hát lehet, hogy silótba fogok most tárolni, mert nagyon lement az ár. Most tök jól megy a termelés, szerintem ez így teljesen korrekt. Hát még talán ezt a csücsköt itt megpróbálom, mert zavarna, hogyha nem próbálnám meg. És most ráküldjük, itt már elég jó az ár. Ó, Istenem, a silóra menjetek már rá. Ezt nem tudom, hogy lehet irányzékolni őket, hogy jó helyre menjenek. Ó, de hogy pont kifogyott.
Hát itt is megpróbálunk esetleg ide lemenni. Itt nem látok olyan árnyékot, vagy ez üreg? Nem, szerintem ez nem üreg. Ezek csak sima falrészek. Lemegyek a képernyő aljára teljesen. Ez megint egy hülye döntés volt itt alul, de mindegy, ezt nézzétek el nekem kérlek, mert nem tudom, magam se tudom miért, de nagyon bennem van az, hogy ne oda töltsed már. Adjatok el mindent ilyen jó áron, atyám. Hát nem hiszem, itt középen nem lenne semmi. Még megnézetem itt. Szerintem ezt a dicsőségfalra nem raknánk ki ezt, ahogy én olajkutat fúrok, mert ilyen a világon nincs. Tehát ilyen pövec árak mellett. És találtam olajat. Hihetetlen. És onnan még beszívja? Nem, onnan. Ez az. Gyorsan fejlesszük fel az összes részt. És közben áttoljuk ide, mert most már jobb az ár. Azért ez egy jó pénzösszeg. Szerintem ez egy jó teljesítés lesz. Ez itt, ez egy nagyon nagy hub, ez szinte kifogyhatatlan. A csávó ez nem talál semmit. Úgyhogy most bejött a random furkálás, meg a vakond. Mert egyébként ezt ugye a vakond találta. Itt ezt random találtam, meg ezt is random. Úgyhogy most ez elégedett vagyok magammal. Igen, szerintem mindjárt el is érjük azt a szintet, mikor így nincs már értelme ezt folytatni. Az összeg még elfogadható, még nem... Hoppá, a görgetésre tudom levenni a számot, de nem akartam. És most szerintem nyomjuk raktárba, és várjuk meg, amíg az ár szépen visszaemelkedik. Nem vettem meg a szekérfejlesztést így, mert szerintem egyrészt lehúzás, így, hogy minden egyes körre külön meg kell venni. Másrésztről meg nem tudom, annyi lovaskocsim van, hogy igazából nincs rá szükség, de mert sokkal fontosabb az, hogy gyakrabban járjanak, mint az, hogy egyszer vigyenek el mindent. Hát a fúrómester az nem talál semmit. Hát nem tudom, erre megpróbáltuk még elmenni. De szerintem kimaxoltam ezt a helyet. Amit én látok és elérek. És most vigyünk mindent is. És még ez is kifogyott, úgyhogy... Jó, ezeket a pénzeket most rászántam, de
Hát fölösleges volt igazából. Szerintem kimaxoltam ezt a helyet, amit én most elérek és látok. Szerintem. Hoppá. Már majdnem lezártam és erre megtaláltam. Viszont a csőfejlesztés az már lehet nem éri meg. És kicsit fel is gyorsítjuk. Amíg az összeg az át nem megy. Itt. És most itt gyűjtjük ki. December 1-ig jó vagyok, mert addig kapok még bónuszt. Ó, elnéztem véletlenül az időpontot. De kár érte. Ó, de rossz vagyok. Figyeljetek ide, ez egy nagyon jó kör volt. Banki adósságot levonták, önköltségek ugye ennyi volt, de ez szerintem nagyon jó bevétel volt. Igen, szerintem magasan nyertem ezzel megint, igen. Ők is jöttek fel, de abszolút. Megnézzük még a polgármesteri tippeket. Ez véletlenül elcsúszott az angol fordítás. Aha, tehát itt is. Ahogy mindig változnak ezek az ajánlatok. Ezt is eddig tudtuk. Ezt is tudtuk. Felszín szintje tovább nő, ezt nem értem. Szóval $1000 kaptunk volna, szerintem annyit tudtam még termelni abban a maradék egy hónapban, úgyhogy szerintem az így jó döntés volt. És új ajánlatok vannak. Ez a kiömlési bírság elkerülése nem is olyan rossz, bár erre most már jobban próbálok figyelni, most például ugye nem volt. Úgyhogy próbáljuk meg megúszni. De azt hiszem, hogy itt zárom le ezt az epizódot, mert szerintem nagyon jól haladtunk, meg szerintem ez egy tök jó játék. Eddig nagyon érdekesnek találom, meg izgalmas, és biztos, hogy még izgalmasabb, hogyha úgy játszunk online ellenfelek ellen. Látszódik, hogy a gépek azok igazából full ugyanazokat a fejlesztéseket vették meg. És ahhoz képest már most jobban állok, mint ők, a miatt. Fogom folytatni, végignézzük mindenképp a kampányt, de addig is már szerintem még az összértékelés előtt is már talán rá tudom azt mondani, hogy letöltése érdemes, és folytatjuk, hogy legyen egy végső megállapítás arról, hogy érdemes-e bele sok órát beleölni, vagy csak egy kipróbálásra, illetve azért a fő értékelést az értékelős videóra hagynám, de remélem, hogy tetszett nektek, ez az első ilyen próba epizód, biztos, hogy nagyon sokat kell még fejlődnöm ebben, mert most még tényleg csak ki akartam próbálni ezt, hogy úgymond hasznos lehessek ezzel olyanok számára, akik fontolgatják ezeket a játékokat. És minden jót nektek, legyetek jók, és majd találkozunk